Ne fog már ülni az aksi. Ügyes vagy. Ügyes vagy, baba. Ügyesek vagyunk, igen. Ügyes vagy. Ez nem ügyes, amit apa csinál. Nem játszik a hajával. Ügyes vagy. Vedd ki a kanalat a szádból? Anya adja. Te kuka! Húzd ki! Karatézunk. Nézd, így tegyünk bele. Úgy. Nézd, így. Úgy. Fogjad. Úgy, és rakd be a szádba. Úgy. Azt kéred? Fogjad. Úgy. Ez anyája, ezt nem adod oda, jó? Szia! Szia, baby! Szia, baba! Hogy nézel ki, maszatka? Azt kamerázod. Most mit csinálsz? Most lemerepettél. Ez nem pacsalacsa, jó? Persze, most nyújj bele a másikkal, és ügyes vagy, mit nem mondja. Ős tehetség vagy, kislányom. Erre nagyon sok baba később jön ám rá. Tessék, itt van. Csuklóból, apukám, csuklóból. Itt van. Komolyan mondom, a malacok szebben lesznek, kislányom. Jó van, most már nem adom oda? Apa nem adja oda. Most átvetnünk a kanálnak közben is. Csak így fog enni, már nem fogja elmenni a szomszédot. Nem baj. Hogy nézel ki? Hogy nézel ki, majom? Nem jó. Mondom fordítva. Így fogjuk szépen a kanalat. Úgy. Annyi gyorsabb volt, látod?
Ahhoz képest nem is használjuk sokat a kamerát. Nem? A karácsonykor szerintem nem is volt kameráz. Te, ne boríts ki! Hello! Hello, baba! Azt azért már nem. Tessék. Mit van a kezed? Kiborította. Na, egyébként nagyon büdös.